Lehet, hogy Bécs vezeti a legélhetőbb városok listáját, és Budapest a sokféle szempont alapján összeállított rangsorban egyelőre csak a 75. Azért a bécsiek valamit nagyon irigyelnek tőlünk. Talán nem csak egy valamit. Riporterünk nyakába vette az osztrák fővárost, autóval, metróval, gyalog is közlekedett, szóba állt mindenkivel, hogy kiderítse, mit tud a világ legélhetőbb városa, ahol az emberek nagyon szabálykövetők, és bárkit bármiféle kihágásért képesek azonnal feljelenteni. 2015-ben immár 6. alkalommal választották meg Bécset a világ legélhetőbb városának. Ebben a riportban annak nézzük utána, vajon miért Bécs a világ legjobb városa, és miben különbözik Budapesttől. Bécs, te csodás! A világ Ausztria fővárosának lábai előtt hever. Itt található a Szent István székesegyház, a fantasztikus Schönbrunn palota, a Prater óriás kereke és a híres karácsonyi vásár. Sok millió turista keresi fel az év minden szakában. Azt gondolná az ember, hogy egy ilyen nem túl nagy város nehezen boldogul reggelente a csúcsforgalommal. Külvárosi szállásunkról kora reggel autóval indultunk el a központ felé, hogy ennek utána járjunk. Reggel 8 óra 01, és próbálunk megküzdeni a bécsi reggeli csúcsforgalommal, ami nincs. Az osztrák autósok türelmesek, előzékenyek, igen, még a biciklistákkal is, pedig itt van belőlük bőven. Az utak állítólag tele vannak telepített trafipaxokkal, mi ezt nem tapasztaltuk, viszont intézkedő rendőrökkel többször is találkoztunk. Csont nélkül jutottunk el a belvárosig a Ringhez, hogy kipróbáljuk a híres bécsi metrót is. A jegyvásárlásnál újabb kellemes meglepetés fogadott. A szomszédos országok közül a szlovákok, a csehek, a horvátok is a saját nyelvükön vehetnek itt jegyet, illetve mi magyarok is megtehetjük ezt. A bécsi föld alatti vasút teljesen modern. Az akadálymentesítést nem egy, hanem rögtön 3 lift is segíti ezen a szakaszon, de érdemes megfigyelni azt a piros csíkot is, ami egyértelműen mutatja, a csomó ponton merre kell mennünk a piros metró felé. Fontos megjegyezni, hogy a többi metró megálló azért nem néz ki ilyen jól, de csak itt hagytak minket forgatni. Egy lelkes osztrák srác rögtön odajön hozzánk és büszkén nyilatkozik. Bécs a legjobb hely a világon, biztos olvastatok róla, nagyon szeretem ezt a várost, nem szívesen mennék el innen. Bécs belvárosának építészeti kialakítása nagyon hasonlít Budapestéhez. Itt is van egy körút, ami átöleli a belső területeket, és ezen is villamos közlekedik. Na meg autók, na meg egy csomó kerékpár. Bécsben több mint 1200 km bicikliút található, és nem is akármilyenek. A bécsi nagykörúton, azaz a Ringen nem egy, hanem mindjárt 2 bicikliút is található, és nem csupán egy kicsi, leválasztott szakasz az autóútból, hanem egy széles, nagy pálya. Természetesen itt is van kerékpárbérleti rendszer, egy kicsit olcsóbban is, mint nálunk. Budapesten 500 forint az első megkezdett óra díja, Bécsben ez ingyenes. 120 percig a magyar fővárosban 1200 forintot kell fizetni, Bécsben 1 eurót, ami a mai árfolyamon számolva 310 forint. Nem csak kerékpár, de kisautót is lehet bérelni. Ez annak a furcsaságnak az oka, hogy kocsikban hagyott sluszkulcsokkal találkoztunk a belvárosban. Parkoló automata viszont nincsen, Bécsben a trafikokban kell megvenni a cédulákat, ez igen bonyolult és könnyű is hibázni. Még kellemetlenebb, hogy vannak olyan helyek, ahol még 6 után is fizetni kell, addig viszont minden közeli trafik bezár. Sokak szerint ez iskola példája annak, hogy Bécsnek is vannak élhetetlen részei. Láttunk viszont több ehhez hasonló közvécét. Néhány napja egyik riportunkban éppen ezzel a témával foglalkoztunk, értelemszerűen kíváncsiak voltunk, vajon Bécsben hogy van ez. Budapesten sokan panaszkodnak arra, hogy nem igazán lehet elmenni hová vécézni, nos úgy tűnik Bécsben ez megoldott feladat, elég sok közvécé van és ingyenesek. Ausztria híres arról, hogy nagy a tisztaság és a rend, ez utóbbi talán túlságosan is nagy. 2 parkban jártunk, ahol az időpontnak megfelelően főleg gyerkőcök játszadoztak. Nos, a szuper biztonságos Bécsben a kölyköket is rendőrök védik, csak azt nem tudni mitől. Egyébként is rengeteg a tiltás, itt kutyát nem lehet bevinni, ott meg focizni tilos. Az osztrákok állítólag nagy feljelentők, se szó, se beszéd feldobnak bárkit, ha valami szabálytalant látnak. Az igencsak régi módú hangulatú üzletek itt is zárva vannak vasárnaponként, a külváros Bécsben sem szebb, mint máshol. Azért nem kellett menni sokat az első szociál lakótelepig sem. Bécs nem csak ezt a listát vezeti, hanem még vagy 7 másikat is. Mi vagyunk a legjobb hírű város is, de például mi vagyunk a 6. leginnovatívabb város is a világon. Ez egy jó alap, de igaza van, nem dőlhetünk hátra, el kell ismernem, van még mit javítani a jövőben, és dolgozunk is rajta.
Clemens Himpele ugyan Németországban született, de ma már teljesen bécsinek tartja magát. Ironikus módon a Nemzeti Futballstadionban van az irodája, az élet azonban itt nagyon nem csak a fociról szól. Bécs 30 területen is a maximum pontszámot érte el. Például a lakhatásban, a tömegközlekedésben, valamint a szabadidős és kulturális programok terén is jók vagyunk. Nagyon jó lehetőségek vannak a külföldieknek, ha iskolába akarnak itt járni. Ez utóbbi nagyon fontos a lista összeállítóinak. Persze mondhatnánk, hogy természetes, hogy a bécsiek szeretik a városukat. Egy friss felmérés szerint a 97%-uk nem is menne el innen soha. A Mercer listáján azonban külföldiek szavaztak, kíváncsiak voltunk az ő véleményükre is. Többen panaszkodtak arra, hogy Bécs nagyon unalmas, kiszámítható és szinte megállt az élet, mások szerint a híres osztrák tolerancián is lehetne még javítani. Nagyon szépek a látnivalók, minden nagyon tiszta, pedig az utcák nagyok. És az étel is finom. Nagyon jó itt a hangulat. Jó a közlekedés. Tetszenek az emberek, az épületek, a múzeumok, a kultúra. És mennyire szeretik a külföldieket? Változó. Van, aki kedvel minket, van, aki nem. Kedvesek az emberek a külföldiekkel? Igen, azok. Azért lehetnének kedvesebbek is, és sokkal barátságosabbak. Bécs egyik legmodernebb negyedében, a Donau Cityben egy teljesen más világba botlottunk. Nyoma sincsen a klasszikus épületeknek, ehelyett Manhattant idéző óriási felhőkarcolók uralják a tájat. Itt a Donau Cityben van egy egészen érdekes templom, itt az üzletembereknek és a konferenciákra jövőknek akár itt Istennel is lehet találkozni. A trapista sajtra emlékeztető templom senkinek sem szúrja a szemét, a hívők is kedvelik. Bécs valóban elképesztő és váratlan meglepetéseket is rejteget, azért van néhány dolog, amit ők is irigyelnek tőlünk. Van egy fontos dolog, amiben Budapest talán még jobb is, mint Bécs. A Duna-önöknél éppen középen metszi ketté a várost. Nálunk ez nem így van. A folyó a külvárosban folyik. Egy nagy folyam a város közepén, az nagyon szép. Budapestnek valóban nincs oka a szégyenre. Igaz, hogy a mi fővárosunk csak 75. a legélhetőbb városok listáján, de a térségünkben csak Prága előzi meg. Ljubljanával holt versenyben állunk. Ráadásul igen közel vagyunk a világ legjobb városához, Bécshez is.